Petőfi örökség nagyon fontos számunkra, hiszen ezen az útvonalon, ami a Hortobágy település jelenleg van és létezik, ezen az útvonalon haladt annak idején Petőfi a vándorútjain. A hortobágyi Nagycsárda főbejáratánál ott van Petőfi domborműve, ezzel is megemlékezve, hogy itt járt Magyarország egyik legszebb tollú költője gyakorlatilag a településünkön. A Petőfi 200 emlékév alkalmából gyűltünk ma itt össze. Tulajdonképpen ez egy kétnapos rendezvény, aminek a főnapján vagyunk itt, a 0. napon. Petőfi emlékére egy puszta poétája szavaló versenyt hirdettünk. 160 jelentkező küldte be a selejtezőre az anyagát, szebbnél szebb verseit. A főzőverseny egyébként is egy hagyományos program nálunk. Az idei alkalommal valóban arra tettünk kísérletet, hogyan tudjuk Petőfi Sándort összeegyeztetni a mai korral, a mai kor gasztronómiájával. A mai nap megpróbáltuk ötvözni Petőfi ízeit a puszta ízeivel, illetve egy kis innovációt tenni ebbe az egészbe, tehát egy street food főzőversenyt Befordultam a konyhára címmel valósítottunk meg. Nagyon izgalmas tépett húsok készülnek majd, nagyon érdekes formában. Előfordul a gyrosz, előfordul a hamburger, előfordul a hotdog, mindenki megpróbálja a saját íze szerint magáévá tenni ezt az egészet, ezt a kis fúziót, ami Petőfi és a 21. századi gasztronómiával összeegyeztethető. Ez a street food vonal egészen kiemelkedő volt, mivel eddig csak bográcsos ételeket láthattunk, mint a slambóc, a gulyás, akár egy palóc gulyást is. Viszont most mindenféle hortobágyi alapanyagból, mint például a szürkemarha, raszkajú, street food ételeket is láthattunk. Nem egy csapat készült, könyvtárba jártak, utána jártak, hogy vajon mit tehetett akkor az ő korában Petőfi, és ezt próbálták tematikusan beleépíteni az ételeikbe is. Hortobágyi húsos palacsinta pirított velővel és tomahawk steak barna mártással. Hoztunk hortobágyi ízeket és hoztunk új ízeket Hortobágyra. Igazándiból nem új ízek ezek, csak a hortobágy ember számára új íz ez, mert a Hortobágyon nem egy elterjedt marha volt a Kobe marha, az Angus marha, a Charolais marha, és ennek a maximumát próbálnánk mostan meghonosítani, mert ugyanis hortobágyi legelőn nőtt fel marhák ezek mindegyik. Kihívás volt, hogy itt a hortobágyi falunapon olyan ételt készítsünk, ami egyrészről street food, másrészről pedig kapcsolódik Petőfi Sándorhoz, ugye a Petőfi 200 ünnepség sorozatnak a keretében. Ez egy nagyon nagy feladat volt, hogy lehet egy olyan dolgot kapcsolni, ami egyrészt egy urbánus jelenség, a street food az egy abszolút urbánusnak mondható jelenség, egy olyan korabeli dologgal, amiben Petőfi Sándor élhetett. Mi nagyon komolyan vettük ezt a feladatot, és ugye mi egy néptánccsoport vagyunk, aki egy 10 éve együtt táncolunk, őrizzük a folklór hagyományokat, hortobágyi hagyományokat, hogy tudnánk ezt a két dolgot összemosni. És olyannyira komolyan vettük ezt, hogy mindent bevetettünk. Elmentünk könyvtárba, felosztottuk egymás között, hogy ki milyen területen fog kutatni, igénybe vettük a mesterséges intelligenciát, ez most egy nagyon aktuális dolog, és mindebből a több órányi munkából született meg az az ötlet, amit most próbálunk kivitelezni. És hogy mi is ez konkrétan? Mi egy ördöglángost fogunk csinálni, aminek a feltéte egy lecsós, velős ragu lesz Petőfi módra. Hát nagyon reméljük, hogy sikerült autentikussá tenni ezt, hitelesek leszünk, korhűek leszünk, nem követünk el ezzel kapcsolatban semmiféle hiteltelenséget, de a lelkesedésünk az maximális. Volt egyszer egy bivaj burger Petőfi módra, és lesz egy ördöglángos Petőfi ragúval.